Megfagytam. A kamera kattant. A vaku megvilágította a szobát, de nem eléggé ahhoz, hogy felmelegítse a gerincemen felfelé kúszó fajot. A nevetéssel teli arcok örvényének közepén valakinek a kezében pezsgős pohár. A hangja átvágott. Éles és szándékos. Lépünk ki a képből. Az arcot tönkreteszi az esztétikát. Pislogtam, a bőröm megfeszült. A szavak nem illettek ide, egy helyre, amit ünneplésre, mosolyokra szántak. Éreztem a halántékomban lüktető pulzust. Hőség emelkedett, majd hideg telepedett a mellkasomba. A körülöttem lévő nevetés elmosódott távoli zümbögéssé. Már nem voltam a szobában. Valahol sötétebb helyen voltam, ahol gondolkodni tudtam. Kiléptem a képből, nem túl lassan, nem habozva, csak annyira, hogy eltüntessem magam a képéből. És aztán tovább mentem a tömegen át, a torta mellett, a csillogó dekorációk mellett, amelyek most üvegszilánkoknak tűntek. A kezeim a kabályebemben, az állkapcsom feszes, egyetlen pillantás sem hátra. Nem kellett látnom az arcát. Nem kellett hallanom a udvarias mormogásokat, a súhajokat, a kényszeredett nevetést. Tudtam, már tudtam. Beültem az autómba. A motor felbőgött, mintha gúnyolódna rajtam. Minden rezgés a kormányon keresztül kisvigasz volt. Elhajtottam. A sötétség elnyelte a város utcáit. Fény suhant mellettem, és hagytam, hogy az elmém sodródjon. Nem haragra, még nem, hanem tisztánlátásra. Az arca, az a gúnyos fintor, az a számított kegyetlenség. Láttam már korábban. Először futó, apró pillanatokban, szinte láthatatlanul, ha csak nem figyeltél nagyon. Ahogy túl sokáig nevetett valaki más viccén, miközben az én történetem hallatlan maradt. Ahogy a kezem mindig egy másik férfi közelében lebegett, amikor barátokkal kezet fogtunk. Ahogy a szeme a vállam felett villant, amikor azt hitte, nem nézek. Egyszer hevesen, ostobán szerettem. De a szerelem nem vakít örökre. És nem bocsát meg mindent. Emlékszem az első éjszakára, amikor rájöttem. A csendes, kúszó kételj. Egy nyitva hagyott üzenet a telefonján. Egy szünet, amikor rajta kapott, hogy nézem. Semmi nem volt megerősítve, semmi konkrét, de egy mag el lett ültetve. Szorongás, félelem, fájdalom, olyan fajta, ami szellemmé tesz a saját otthonodban. És minden alkalommal, amikor megkérdeztem, mosolygott. Az a mosoly, elutasító, édes, de üres. A kételjem, a képzeletem, a bizonytalanságaim, ezt mondta. Akkor kellett volna elmennem, de nem tettem. A szerelem türelmes, és a bosszú is türelmes. Ugyanazt a várakozást teszik, ugyanazt a lassú, égő tüzet. A hetek alatt a finom jelek éles igazsággá váltak. Később jött haza, mint ahogy mondta. A parfümje olyan kabátokon tapadt, amelyek nem az enyémek voltak. Meghívások olyan barátoktól, akikről nem tudtam, hogy vannak. A telefonja, az a titkok erődje, mindig képernyővel lefelé, mindig zümmögött egy olyan élettel, ami nem nekem szólt. Csendben figyeltem. Eleinte azt hittem, soha nem találok bizonyítékot, de ez csak édesebbé tette a vadászatot. Kis dolgokkal kezdtem, apró megfigyelésekkel, jegyzetekkel a telefonomban. Képernyőképek, helyellenőrzések, apró beszélgetések, amiket megfordítottam és boncolgattam. A kirakós nőtt. Minden darab túl tökéletesen illeszkedett ahhoz, hogy véletlen legyen. A mellkasom szorult, a gyomrom csomóba rándult. De a harag már nem sodort el. A stratégia tette. Nyugodt, hideg, aprólékos stratégia. Az az este, amikor megtaláltam az utolsó darabot, a tagadhatatlan igazságot, szinte hétköznapi volt. Ott hagyta nyitva a laptopját. Figyelmetlenség, amit később megköszöntem neki. Ültem a székben, a kezem stabil, a szívem tompa ritmusban dörgött. Emailek, üzenetek, nyugták, mind felsorakozva, mind katonák, készen a csatára. A hazugságai szanaszét a képernyőn, rendetlenül, de teljesek. Hónapok árulása rétegezve manipulációval, gondosan elrejtve mosolyok és társasági báj alatt. Emlékszem, hátradőltem, az irodai szék nyikorgott alattam, egy korty whisky, mély, lassú kilégzés.
Most már mindent megvolt. Nem csak bizonyítékot, hanem tőkét. Nem csak haragot, hanem tervet. És a terv gyönyörű lesz a precizitásában. Nem azonnal cselekedtem. Vártam, figyeltem. Nem vette észre a változást. Soha nem vette észre. A bosszú kulcsa nem a zaj. A csend. Alulbecsülve lenni azt jelenti, hogy meglepetés elem van. Óvatosan pozícionáltam magam. Minden mozdulat számított, meghívásokat elfogadtam, eseményeken részt vettem, lehetőségeket katalogizáltam. A barátai, azok, akik a képe számára számítottak, tudtuk nélkül bábokká váltak. Minden bók, minden nevetés, minden online posztolt fotó lőszer volt. Aztán jött a születésnapi bulia, a tökéletes színpad. Fények, nevetés, villogó kamerák, mint apró napok, mind a hiúságára mutatva. Megtehettem volna, hogy szembesítem, akkor mindenki előtt leleplezem. De hol van ebben a művészet? Nem, ez finomságot igényelt, időzítést, kontrollt. Tehát mosolyogtam. Eljátszottam a szerepemet. A kép pillanata közeledett. A csoport formálódott. Mindenki nyújtogatta a nyakát, karok összefonódtak, mosolyok ragasztva. És akkor fintorgott. Lépünk ki a képből. Az arcot tönkreteszi az esztétikát. Természetesen félreléptem. De a sétám az autómhoz nem menekülés volt. Előadás volt. Minden lépés kimért, minden szép dobbanást ad, visszaszámolva a robbanásig. Azon az éjszakán nem látott újra. Nem tudta, hogy a csend, amit jöletett, az én hangszerem. Később a telefonom zümbögött. Egyetlen üzenet. Még mindig sír egy barátjától. Nem gonoszságból, talán megkönnyebbülésből vagy félelemből. Nem válaszoltam. Nem kellett. A mosolyok birodalma, a csodálat, a társasági tökéletesség már repedezett, és én voltam a csendes ügynöke a bukásának. A következő napokban a következmények filmszerűek voltak. Barátok suttogtak, kérdések halmozódtak. Finom szivárgások, képernyőképek a saját üzeneteiről, saját vallomásai, gondosan válogatva, hogy egyszerre érjék a közösségi médiát, privát hateket és munkahelyi emaileket. A társasági köre széttöredezett. Szövetségesek elhagyták, mielőtt felfogta volna az árulást, amit ő maga okozott. Minél hangosabban sikított, annál törékenyebb lett a fasádja. Minél jobban próbált magyarázkodni, annál rosszabbul nézett ki. A perifériáról figyeltem, nyugodtan, kontrollálva. Nem pontosan elégedett szék, bár volt benne, hanem tisztánlátás. Minden gondosan elhelyezett lépés, minden csend, minden szándékos cselekvés közelebb hozta az igazsághoz, amit nem akart látni. És a legjobb rész, soha nem gyanúsított engem. Egy pillanatra sem. A pánikjában másokat vádolt, rossz embereket hibáztatott, botladozott a káoszban, amit én rendeztem, miközben kávét kortyoltam, csendes tanúja voltam a szétesésének. És mégis, miközben szétesett, furcsa felszabadulást éreztem. A szerelem terhe, a csalás, az el nem ismert megaláztatás, mind felemelkedett. A bosszú nem kegyetlenségről szól, újjáépítésről. A kontroll visszatért hozzám. A fájdalom hatalommá változott. Minden álmatlan éjszaka, minden uncia fájdalom valuta lett ehhez a pillanathoz. Gondoltam az arcára abban a képben. Gúnyos, parancsoló, tudatlan. Gondoltam, milyen hosszú ideig cipeltem a megvetése súlyát. És aztán arra gondoltam, milyen gyönyörűen csendes lett minden. Ahogy a világa összeomlott anélkül, hogy felemeltem volna a kezem haragban. Ez a művészet. Ez a mesterség. Utolsó alkalommal, amikor hetekkel később láttam, zavartsággal, félelemmel és hitetlenséggel nézett rám, mindegyetlen kifejezésben összekeverve. A buli véget ért, a vendégek szétülettek, és túl későn döbbent rá, hogy én nyertem. Az esztétikája, a gondosan kurátált tökéletesség képe, a saját választásai által elpusztítva, és én voltam a csendes építész. Akkor elsétáltam, és ezúttal nem autóhoz, hanem egy olyan életbe, ami már nem igényelt engedélyt, validációt vagy szerelmet valaki méltatlan részéről. Nem néztem hátra. Egyetlen egyszer sem. A bosszú nem hangos. Nem kiabálásról szól.
Precizitásról, időzítésről, megfigyelésről és a várakozás bátorságáról. Hagyd, hogy a fájdalom stratégiává érlelődjön. Az árulást hatalommá fordítsd. Emlékszem arra az éjszakára, egyedül a sötét utcákon, fényszórók vágják a fénysávjait az esőben, csíkos aszfalt. Emlékszem, milyen furcsa volt, hogy a vég szabadságnak érződött. Hogy az igazságosság, ha gondosan meg van kovácsolva, édesen ízlik, de nem keserűen. Hogy a győzelem nem ordít, suttog. Az arcok birodalma, a kurátált mosolyok, a gondosan pózolt fotók eltűntek, összeomlott a saját csalása súlya alatt, sírt. Suttogtak, és én a csendbe sétáltam, nem cipelve mást, csak tisztánlátás és egy lassú, elégedett diadal pulzust. Néhányan talán kegyetlennek mondanák, de ő választotta először a kegyetlenséget. Én csak precízen tükröztem vissza. Fájdalmat okoztam, de nem káoszt, szenvedett. Igen, de én felemelkedtem. Az árulás tanító, a bosszú a leckéje, a kontroll a jutalma, és a végső fotó, az arca megfajva a borzalomban, a hiányom halhatatlanná téve a keretben, megértem minden csendes éjszakát, amit tervezéssel töltöttem, minden megfigyelést, minden pillanatot, amikor visszatartottam magam a cselekvéstől. Az erkölcs egyszerű. Azok, akik másokat lerombolnak a saját hiúságukért, ritkán látják a következményeket, amíg azok egyenesen a mellkasukba nem csapnak. És azok, akik kitartanak, akik várnak, akik csendben figyelnek, nekünk nem kell kiabálnunk. A győzelmünk csendes, pusztító és abszolút. Most mosolygok, ha rá gondolok. Nem gonoszsággal, nem vidámsággal, hanem az ritmus, a művészet, az elkerülhetetlenség felismerésével. Az igazságosság, amikor óraműként van végrehajtva, gyönyörű. Ő egy fintorral rombolta le az életünket. Én tökéletesen, csendesen adtam vissza, egy olyan keretben, amit soha nem felejt el. És a végső igazság. Néha kilépni a képből az első lépés afelé, hogy visszaszerezd a